Lassan 2 éve dolgozunk együtt a Tamással, és megmondom őszintén, hogy úgy keveredtünk össze, hogy egy nagyon kedves ismerősöm, aki a weboldalt, az új weboldalamat, hát mégis megcsinálta, szerkesztette, fölépítette, ő ajánlotta a Tamást, mondván, hogy a Tamás nagyon-nagyon jól kezeli a Google, meg a Facebookos rendszereket, bár én akkor a Facebookról nem is hallottam, én csak a Google-ra voltam hangolódva, és akkor így találkoztam a Tamással. Első perctől nagyon kellemes volt a benyomás, mert rendkívül pedáns, pontos, és lehetett rajta látni, hogy abszolút ura a helyzetnek, és tudja jól, hogy mit csinál. Nyilván egy ilyen Google hirdetésnek a felépítése és működtetése nem megy egyik napról a másikra, de ugye korábban én próbálkoztam más cégekkel, próbálkoztam más emberekkel, és nem volt olyan átütő sikere egyiknek sem, és így egy picikét szkeptikus voltam, de hallgattam az ismerősömre, mondván, hogy a Tamás nagyon jól érti a dolgát, és elkezdtünk együtt dolgozni. Néhány hónap után már, talán 2 vagy 3 után érezhető volt nagyon nagy mértékben a javulása a reklám hatására a forgalomnak, úgyhogy igaziból én hónapról hónapra mindig feljegyeztük, átbeszéltük az adott stratégiát és annak az eredményeit, úgyhogy nagyon-nagyon precízen átláthatóvá tette számomra, hogy végeredményben hogyan fejlődik a hirdetések hatására az üzleti volumen. A második év, hogy együtt dolgozunk, és érezhetően változott, tehát egyszerűen össze lehet hasonlítani a kezdeti állapotokhoz a mostani eredményeket, úgyhogy én nagyon meg vagyok elégedve a Tamás munkájával.